Egy kicsit lassabban a tervezetnél, de elkészültem ennek a járgánynak a felfüggesztését és kormányzását bemutató videókkal, melyből elsőként a rugózás kivitelezését ismerheted meg. A videó leírásában megtalálod a kapcsolódó blog bejegyzést, abban pedig a projektfájlt, benne a korábbihoz hasonlóan egy alap és egy kész verzióval. Ami az alapból jelenleg még hiányzik, az a rugó, aminek szeretném megmutatni az elkészítési módját. Látszólag csak 2 objektum van a jelenetben, de megbújik ott még egy harmadik is. Egyetlen vertexről van szó, amire egy csavarás módosítót tettem és paramétereztem. A screw érték az egyes menetek emelkedése, az iterations a menetek száma, és ami még érdekes lehet, az a mondjuk úgy felbontás a steps értékekkel. Ebben még nincs semmi különös, ha csak az nem, hogy miért pontból csigavonalat, mint sem kapásból, körprofilból valós geometriát hoztam létre. Ennek oka, hogy a valós fizikai geometriával rendelkező rugót annak torzulása miatt nem tudnánk megfelelően animálni. A helyes módszer, ha speciálisan görbét alkalmazunk, és ennek adunk meg virtuális kiterjedést. Ha szimpatikus a megjelenés, aktiváljuk a módosítót. Jelen állapotában még csak egy hagyományos mesh típusú objektumról van szó, de ez remek lehetőség arra, hogy szükség szerint itt-ott alakítsunk rajta. Ez lehet a magassága, vagy a rugó záró meneteinek szebb eldolgozása, ahogyan azt a kész verzióban is láthatod. A megfelelő működéshez görbévé alakítjuk, amit az objektum menü convert blokkjában tudunk megtenni. Mesh típusból curve, azaz görbe, ez lesz a jó választás. A görbénk saját paneljén keressük fel a geometria részleget, azon belül is a bevel szekciót. A depth érték adja meg a fizikai kiterjedés sugarát, nagyjából 5 mm lesz a valós megjelenéshez közeli érték. Igen, ez meglehetősen nagy ahhoz képest, hogy Legóról van szó, de az egész projektet 10:1 arányban készítettem. Ha a megjelenést flatről smoothra váltjuk, már is szebb eredményt kapunk. A vezérlő csontváz alkotóit már előre összeraktam, de csak elemeiben. Nézzük sorban, mi mit fog csinálni, mi mihez kapcsolódik. Ha részleteiben érdekel a felépítés, működésének alapjai, akkor javaslom, tekintsd meg a motoranimáció videót, hasznos dolgokat ismerhetsz meg belőle. A legfelső elem egyfajta kontrollpontként fog szolgálni, akkor lesz igazán hasznos, ha a rugót, pontosabban az eredeti modellhez igazodva rugókat együttesen a megfelelő pozícióba kell helyezni. A sorban alatta lévő a lengéscsillapító felső elemét irányítja majd, ezt hozzá kell kapcsolni a legfelső csonthoz, Ctrl-P és célszerűen Offset. A legnagyobb elem a rugó mozgatásáért fog felelni, míg a többi mérete és pozíciója relatív szabadon meghatározható, addig ennek minimum a hossza a rugó objektumának aljához és tetejéhez, még pontosabban a görbe 2 végpontjához kell illeszkedjen, értelemszerűen csak függőleges irányban. Ez a csont a felső elem vezérlőjéhez kapcsolódik, szintén offset módban. Az alsó csont adja magát, hogy a lengéscsillapító ide pozícionált objektumát irányítsa, ezt nem kapcsoljuk semmihez. Ahhoz, hogy a rugón képes legyen mozogni, szükség lesz egy olyan elemre, ami megmondja, hol van a vége, ez lesz az előre kinyúló csont, amit az alsóhoz kapcsolunk, offset módban. Az alapkapcsolati hálóval elvben el is készültünk, most jöjjenek azok a beállítások, amikkel az egész életre kelthető. Váltsunk pose módba. A legalapvetőbb mozgás az, hogy a lengéscsillapító alsó és felső elemei mindig egymással szemben állnak, amit a damped track nevű kényszerrel tudunk elérni. A megszokott módon előbb határozzuk meg a csontvázat, majd ezt követően konkretizáljuk a követendő csontot. A legfelső elemet kiválasztva már ellenőrizhetjük is a működést. Eddig oké. Most gyakorlatilag ugyanez a műveletsor jön, csak az alsó csontra. Adjuk hozzá a kényszert, és adjuk meg, melyik csont legyen, amit követni fog. Függetlenül attól, hogy az objektumokat még nem rendeltük hozzá, szerintem már most elképzelhető a valós működés. Természetesen az alsó és felső elemek bármelyike mozoghat. Egy gyors tipp, mielőtt tovább lépnénk. Ha azt tapasztalnád, hogy a mozgatás megszakítását követően egyes csontok nem térnek vissza alaphelyzetükbe, akkor nyomd meg kétszer a Tab billentyűt. Ezzel csupán át és visszalépünk szerkesztőmódba, de pillanatok alatt helyreigazítja a csálé elemeket. A rugócsontját a Stretch to kényszer fogja irányítani, a csontváz megadása után válasszuk ki az előreálló alkotót. Az irányának egyébként nincs szerepe, az alappontja természetesen fontos, összességében viszont csak a láthatóságát segíti, azt viszont nagy mértékben. Végezzük el az objektumok összekapcsolását. Ismétlésképp előbb a mozgatni kívánt elemet, legyen mondjuk a lengéscsillapító felső fele, aztán a csontvázat, lépjünk pose módba, válasszuk ki a megfelelő vezérlőt, végül Ctrl-P és Bone. Ugyanez az alsó felére is. Előbb a mesh, aztán a csontváz,
végül pózmód és összekapcsolás. A rugó egy kicsit speciálisabb megoldást kíván, de nem lesz bonyolultabb. A csontvás szerkesztő módjában válasszuk ki a rugónak megfelelőt, ezzel aktív elemként fogjuk megjelölni. Lépjünk vissza objektum módba és pluszban adjuk meg a rugó görbe típusú objektumát is. Most szerkesztő mód, legyen kijelölve a teljes görbe, majd a Ctrl pont menüben a Hooks, vagy ha szimpatikusabb, akkor a Ctrl-H gyors billentyűvel elérve válasszuk a Selected Object Bone lehetőséget. Működik, de egy kis problémát ki kell küszöbölni. A rugócsontja alapesetben úgy deformálódik, hogy megtartja annak eredeti térfogatát. Rendkívül hasznos lehetőség, de erre jelen esetben nincs szükségünk, ezért a kapcsolódó kényszer paramétereinél a Maintain Volume legyen None. Most már tökéletes. Egyetlen apróságot lehet még finomítani, mégpedig azt, hogy a teleszkóp végállásai automatikusan működjenek. Az alsó csonthoz adjunk hozzá egy Limit Distance nevű kényszert, és paraméterezzük a felső csonthoz. Ez lesz az alsó végállásunk, akár ellenőrizheted is, nem tudod ennél jobban széthúzni. A felső végálláshoz nyomjuk össze a rugót, ha pontos szeretnél lenni, akkor ez 16 cm-t jelent, majd jöhet egy újabb Limit Distance, de most a Clamp listájából az Outside lehetőséget válasszuk ki. Mindkét végállás esetén a távolságok a megadott felső csont alapján automatikusan beíródnak, ezért nem kellett foglalkozni vele. Ezzel gyakorlatilag késznek is nyilváníthatnánk a leendő felfüggesztésünk ezen elemét, de két dologról még beszélni szeretnék. Az egyik, hogy a rugózás alsó forgáspontja nem az alsó csont forgáspontja, ez azt hiszem egyértelmű. Ahhoz, hogy rendszer szinten jól működjön, ki kell egészíteni alul és felül is egy-egy csonttal, amik ugyanúgy követik egymást a Damped Track kényszerrel, valamint lényeges, hogy az alsó és felső párjaikhoz offset módban kapcsolódjanak. A kézcsoportban található verzió már megkapta ezt a kiegészítést, a működtetéshez nem szükséges alkotók szimplán rejtettek, ellenben a mozgatási limitet töröltem róla. Ennek az az oka, hogy a komplett rendszerben az újabb és újabb elemek felülvezérlik az úgymond alsóbrangúakat, azaz majd ha a kereket mozgatjuk fel és le, azt nem fogja érdekelni, hogy mit állítottunk be. Fordítva kell megközelíteni a dolgot, és az úgymond legfelsőbb szinten lévő elemet kell korlátozni közvetlen vagy közvetett módon. Halkan jegyzem meg, hogy természetesen végig paraméterezhető az egész láncolat, de ha van rá mód, csökkentsük a hiba lehetőségeket. Hamarosan érkezik a kormányzás, hasonlóan érdekes megoldásokkal.